Ő Mark. Mark kedvenc hobbija a barkácsolás. Szabadidejében a házat és a kertet pátyolgatja. Idén-nyáron éppen újra fest mindent. Mark követi a kutyáját, Picassót a kertbe. Megyünk az orrunk után. Ma a derék öregkerítést kell újra lazúrozni, hogy az jól bírja magát egész évben. Mark már tapasztalt barkácsoló, így pontosan tudja, hogy minden tevékenységnél a megfelelő szerszámra van szükség a stresszmentes és hatékony munkához. Mark új készülékével valamennyi festési projekt gyorsan és megbízhatóan lebonyolítható. Ez a PFS 3002. Picasso kissé messzebb marad és lenyűgözve figyeli a gazdit. A nagy teljesítményű festékszóró rendszerrel a vállán Mark néhány mozdulattal felhordja a lakkot. Egyenletesen és gondosan. A készülék nagy mozgási szabadságot biztosít, ugyanakkor a szórópisztollyal minden sarok elérhető. Mark méterről méterre halad a kerítésfestéssel, ecsettel és vödörrel egy egész nap kellett volna. A munka már kész, ám Mark és Picasso számára a nap még csak most kezdődik. Míg a lazúr szárad, ők ketten sétálnak egy nagyot az erdőben. Megszolgálták a kellemes pihenőt. Ne kenje, szórja, tisztán, alaposan és játszik könnyedséggel a Bosch festékszóró rendszereivel.